Felkészülök egyes csapatira, kis Renált, Huszek és Erdői Vilna. Itt van Renált. Jó, Jukó! Ott a föld, gyerünk! Nagyon jó. Bontsd le azt a kezét, bontsd le! Az jó! Ott a föld! Dolgozz, azaz, gyerünk, dolgozz! Az ott! Nyugodtan, jó? Ez mehet folyamatosan. Ne nyúljon fel, azaz. Az nem jó. Győzött Kosák Marta Péterse, 7-es segédkorttal. Menj ki mellé. Menj ki mellé. Ne állj meg, ez nagyon jó. A bal kezét ne állj meg, mozog, mozog. Jó. Ezt bontsd le. Nem kell most fordulni, csak bontsd le. Kicsit bokázgass. Az bontod, bontod. Az nagyon jó, fogd meg, tartsd meg. Az jó. Lábbal, piszkáld, azaz, azaz. Piszkáld, és most! Ebből fordulni kell. Ott a föld, menj rá! Figyelj, ezt lebontod, és lábbal kicsit többet. Ha keresztbe húzod, abból forduljál. Azaz, azaz. Jó! Ez... Nyugodtan. Mély levegő. Jobb kezére koncentrálsz, azt nem fog fel. Szedd le, azaz. Jó! Nyugi. Mozgasd és boka, azaz, nagyon jó. Állj fel. Gyerünk, Réka! Ráfogsz. Ez jó. Az jó. Ne. Zárd le a kezed, zárd le. Gyerünk már, Réka! Pörögjél már, mindjárt vége van. Kicsit mozogni. Gyerünk, pörög! Húzd!
Szoríts le, menj rá! Réka, gyerünk már, kapcsoljál már egy kicsit. Csak biztonsági. Gyerünk már, Réka! 1.30 bírod, gyerünk! Azaz. Ne szedjen már össze! És lábba, lábba! Jukó! Állj meg, Réka! Menj! Réka, ez nem a tiéd! Kapcsoljál már rá! Nyugodtan. Mély levegő. Istenem, ez kicsit készségei. Törözni már, Réka! Gyerünk, Réka, gyerünk, gyerünk, gyerünk! Pörögjél már! Nem minden is. A záki az úgy jó. Told ki a könyököd, az nagyon jó. Pörögjél már! Ez boka. Hagyd ott! Gyerünk, Réka, kapcsoljál már! 1 perc van, kibírod simán, gyerünk. Örök fel, Réka, van még 1 perc, kibírod, gyerünk, gyerünk, gyerünk. Pörögjél már, Réka! Gyerünk! Húzzad, húzzad. Ott a föld, menj rá földre. Befele, befele, befele. Azaz. Dolgozz rajta.